Vannak olyan vizek, ahol nem engedélyezett sem a fonott doboelőke, sem pedig a fonott horogelőke. Sok megkeresést kapok, hogy miként lehet ezt hatékonyan helyettesíteni, hiszen tudjuk jól, például a metódféder horgászatban nincs attól hatékonyabb, mint amikor az utolsó 8-10 cm az fonott horogelőkéből van megkötve, hiszen a leglágyabb halak számára a legészrevehetetlenebb. Ráadásul 2020-tól a metódféder országos szabályzat is rendelkezik arról, hogy versenyeken, metódversenyeken nem lehet fonott horogelőkét használni. A szezon kellős közepén járunk. Nagyon sok olyan versenyen vettem már részt, illetve nyilván hétköznapi horgászatok során is volt időm tesztelni, amely során nem azt mondom, hogy a 100%-ban tökéletes megoldást sikerült megtalálni, de egy olyan alternatívát tudok kínálni, amely könnyen, gyorsan elkészíthető, és ugyanakkor a kapás szám sem csökken. Ezt fogom most nektek megmutatni. A monofél csalitüskés horogelőke elkészítéséhez szükséges kellékek a következők. Monofél zsinór, horog, 10 mm-es fány csalitüske, hurokkötő, zsinórvágóolló, és végül, de utolsó sorban egy előketartó doboz, amelyben a megkötött előke kerül majd. Elsőként felfűzöm a horogot a zsinórra. Nagyon fontos, hogy ebben a pozícióban helyezkedjen el a horog, ugyanis a csalitüske az majd a hátoldalán fog elhelyezkedni. Így lesz tökéletes pozícióban. Ezután jöhet a 10 mm-es csalitüske. Ebből is a vékonyabbik, a fány változatot használom. Ennek a végébe kötök egy végfület. Most egy nagyon fontos mozzanat, mielőtt rögzíteném ezt a kis hurkot, a fülkötő segítségével a lehető legkisebbre próbálom ezt venni. Ezt bele kell bújtatni mindkét fülbe a hurokkötőt. Így lehet egészen kicsire venni. Most ez megvan. Akkor rögzítem magát a fülecskét. Látjátok, egy egészen jó méretű kis fülecske lett itt a végén, amelyben szabadon tud mozogni a csalitüske. Felesleges zsinórdarabot innen eltávolítom. Ezt most rögzíteni kell a horog szárán. Az az ideális pozíció, amikor a megfeszített fül alsó része a horognak a külső peremét érinti, mint ahogy itt látható. Fogjuk hozzá a horog szárához a zsinort, és kezdjük el tekerni. 4 menet a megkötött csomó felett helyezkedik el, a továbbiak pedig alatta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 menetet tekertem még alá, egészen addig, amíg a zsinór a horog hegyét nem érinti. A meneteket kicsit tömörítem, és ha tudok még egyet, rátekerek a horog szárára. Már kezd kirajzolódni a végeredmény, de most nekünk, anélkül, hogy a menetek leugranának, még rögzítenünk kell a kötést. A levágó zsinórdarabot a horog háta felől belebújtatom a fülbe, majd a hurokkötő segítségével a kötést rögzítem. Ahogy meghúztam erőteljesen, ez a kis fül még a horog hátsó részére is rendeződött, tökéletes pozíciót felvéve. Tehát jól látható, hogy a feltűzött csali a csalitüske segítségével ebben a fülecskében szabadon tud mozogni, amikor a hal felszippantja, tulajdonképpen hátra csúszik, szabaddá téve teljes mértékben a horognak a felületét, garantálva a biztos akadást. Nincs más teendő, mint a horogelőke hosszát megfelelően beállítani. Ehhez a horogelőke tartó dobozomat használom, és ehhez az előke típushoz a 15 cm-es hosszt vélem ideálisnak, ezt javaslom nektek is megkötni. Azért kell itt hosszabb horogelőkét használni, mint a fonott zsinór esetében, mert sokkal merevebb ez a típusú horogelőke, és különben kirúgja magát szó szerint a kosárból. A zsinór végére egy duplán vett végfület kötök, az itt látható módon.
felesleges zsinórdarabot eltávolítom. Az elkészült csalicsus kis horogelőkére már csak fel kell tűzni a peletet, és kezdődhet a horgászat. Jól látszik, hogy tökéletes szabad mozgás biztosít a peletnek. Könnyedén fel tudja szippantani a hal, miközben az akadást nem gátolja. Ezzel az ügyes és egyszerű megoldással kiküszöböltük a monofil zsinór merevségét. Mehet is a horgászat. Próbáljátok ki!